Harmadszor járunk itt kampány során, és mindig felemelő pillanatokban volt részem, de ez a mai nap tényleg Isten ajándéka. Nem csak azért, mert Malnás és a magsai sikeres találkozók után ilyen szép számban fogad a közönség, hanem azért is, mert 2 hét borús idő után végre kisütött a nap. Néppárt üzenete is röviden ennyi lenne. Győzzétek le a sötétséget, és éljetek világossággal. Június 10 egy olyan nap számunkra, mikor elhozhatja a változást, változtathatunk a sorsunkon, és ez csak önökön múlik. Úgy érzem, hogy az Erdélyi Magyar Néppártnak azonban tisztességes, becsületes és erős csapata van. Amennyiben önök ennek a csapatnak a kezébe helyezik a község sorsát, 4 év múlva kérhetik a számadást. Itt fogunk állni felemelt fejjel, és a megvalósult eredményekről remélem, hogy büszkén számolhatunk be. Ez Uzon községnek kiáll. Sok panaszt, sok szenvedést hallottunk az elmúlt 1 hónapban. Jártunk körbe a falvakat, Sepsibesen volt a legmeghatóbb pillanat, és annyi szegény, szerencsétlen emberrel találkozni, és elgondolkozni 22 évvel a forradalom után, miért jutottunk ide. Változtatnunk kell a sorsunkon, kedves barátaim, kedves testvéreim. Lehetőség adott, éljenek vele. Köszönöm szépen!